Sziasztok! Bárányfok állomáson vagyunk, és a mai videóban lesz egy vonalbejárás. Egészen Keselyűsön át Gemenc-Dunapartig, hogy a gemenci kisvasút teljes terjedelmében meg legyen. Egyelőre itt vagyunk kéktúrázni, és akkor a két dolog összekötése, a kisvasút is be lesz járva. Innen egészen Gemenc-Dunapartig. Hát ugye Keselyűsig ráadásul a kéktúra az ott megy mellette. Ott is van a tábla, országos kéktúra, és ez volt az egykori várakozó helyiség az állomáson. Mutatja is az országos kéktúra az arrafele megy, és itt van a pecsételő, ott. És ott a vasútállomás, igen. ott az állomásnak az épülete. Itt a pecsételő, majd óvatosan megkukkoljuk, nincs benne darázs. Szerintem úgy látom nincs. Nincs. Bárányfok, Hofbahnhof, és itt van a jelzés alföldi kéktúra, egyébként itt a fák mögött van az ösvény. Itt pedig a középperonos, kétvágányos Bárányfok állomás. És valószínűleg az a távolabbi, az volt az állomás épület. Úgyhogy hajrá, azt mindenképpen megnézem. És utána nagyjából a kéktúra útvonala, meg a vasútvonal az így fedi egymást. És akkor egy Keselyűsig simán be lehet járni. Na hát hajrá, haladjunk. Hát az látszik, hogy az elég rendesen benőtte itt már a Dudva a vágányokat, tehát mostanában erre vonat nem járt. Sőt, a Bárányfoki részt úgy tudom, még hamarabb is állították le, mint a Keselyűsit. Tehát még volt olyan időszak, amikor Keselyűsig még följárt a vonat. Sőt, Keselyűsnél fel is újítottak egy vendégházat, és volt oda terv, hogy ismét arra fog járni, hát aztán az mai napig nem valósult meg. Viszont 2022-ben volt itt egy külön vonat, ami Gemenc-Dunapartig tudott feljönni, Keselyűsig már azt se engedték. Hát aztán majd itt a bejárásnál kiderül, hogy milyen állapotok uralkodtak. Biztos jó oka volt rá, hogy nem jöhetett fel a vonat Keselyűsig. Eleve Dunapartig se volt egyszerű lejutni. És akkor ott a gazba folytatódnak a sinek. Ott pedig a ház mögött van a túraútvonal. Legfiatalabb az 2022. Tehát itt azért 14-es is. turisták jártak itt, látjátok a sok közérdekű közleményt. Az AD stúdió is itt volt. Azok nem éppen mi voltunk, mint Ádám. Ja, hát azok nem mi voltunk, de ez volt a fűtőház szerintem. Vagy valami ilyesmi lehetett. Lehetséges, mert elég nagy az ajtója. Hát csak vezetett ide bevágány ezek szerint, mert akkor kellett, hogyha... Lehet, hogy van, és csak nem látjuk itt a gazba. De ez lehetett egy fűtőház. És itt van a vágány, csak nem látszik a gazba, de itt van. Hát, valahol itt van. Hát az még az utoljára itt dolgozók hagyhatták itt. És itt arrafele tovább mennek a vágányok. Hát itt van egy kisebb családerdő, de egyébként járható. Hát így néz ki a fűtőház belseje. Van bent egy műhelyasztal, és semmi egyéb. És nem tudom mennyire látszik, de itt van a vágány. Tehát ide valóban bevezetett egy. Tehát ez egy mozdonyszín volt. Ott kb. Egy C50-es elfért. Igen. Akkor még üzemelhetett az épület. Igen, nem tudni pontosan, hogy mikor állt le Bárányfokig, de én úgy tudom, volt egy olyan időszak, amikor Keselyűsig még eljárt, de Bárányfokig már nem. Vissza. Lehet, hogy nagyvasúti volt, aztán ide akarták beépíteni. Nem, hát ez a normál kisvasúti, félbe vannak átba. Jó, hát akkor erre. Medre. Olyasmi. Na itt a turistaút, itt valahol mellettünk a gazba a vasút, és haladunk tovább. Hát itt Keselyűsig kell menni. Ott a jelzés. Fordulunk majd megint jobbra, ha minden igaz. De nem most. Még nem. Viszont itt van egy kukucskáló. Igen. Hát itt lehet nézelődni. Ja, a sín, igen. Itt tovább. Abba az irányba pedig Keselyűs fele.
Ja, itt az átjáró, és erre tovább. Menni, de mi erre megyünk, itt az elágadástól balra. Hát itt megy a tanösvény mellett a sín is. Hát most így kb. A sim mellett megyünk, csak egy kicsit távol. Igen, tőle. és itt van az átjáró, és itt jelezve van. És fából, meg fémből készült. Még a jó régi Igen, ez... András kereszt. És itt a vágány. A turista út mellett. Hát itt tovább Keselyűs fele. És itt van az út mellett. Hát, hogy elég rendesen. Még Szelvénykő is van. Benőtte. 8,7 km/h. 287-es, igen. Az annyira van Pöldböly vasúton. És innen tovább. Hát itt azért lenne munka, hogyha itt vonatot akarnának járatni. Hát a vágány még mindig itt van mellettünk. Egy darabig itt is lesz. Kicsi, igen. Hát itt meg mellettünk a Tiszta víz. valami víz, igen. Hát egy tó van itt, ami eléggé gyeretkes. És ott vannak a sinek, a turista út mellett, hát hol jobban, hol kevésbé, de be van nőve azzal. Valahol a 280-as Szelvény környékén. És hát haladunk. Keselyűsig. Hát igen, még azért van egy pár kilométer Keselyűsig. Hát itt ezt a tavat úgy láttam, hogy itt elmegyünk mellette, és akkor majd utána. De hát még menni kell. Ez nem tudom, ez valami csatorna. Elég hosszan van mellettünk, amióta. És ugye itt van. Itt a gazba vannak a sinek. Ja. Mellett, nem tudom mennyire látszik, de itt van. Ott itt most látszik. Igen, ennyi, tehát ott a vágány. A kerítés előtt megy a pálya. Ittünk, ja tényleg, Kerítés előtt megy, látod? tehát végül nincs elkerítve. Pálya az nincs. De itt van egy András keresztes átjáró, és ott el van kerítve. Hát fél András kereszt. De igen, de ott mennek a sinek, tehát akkor elvileg mellette. A kerítés mellett előtt megy. Na hát itt vannak a sinek. És ott meg tovább, még mindig a turista út mellett. Ja. Tovább Keselyűs fele, sinek itt, és errefele folytatódik a pálya tovább. Már amikor kilátszik a gazból. Na, itt egy átlesz a kis vasúton. És egyébként arrafele halad tovább. Hát, mérsékelten gazos. És itt cső megy. Igen. Azért ez az átlesz van a legjobb állapotban, mert itt emiatt tisztán tartják. Az, hogy ez valami vascső megy ott arra végig. Hát azt gondolom minden a Valami vízelvezető. Olyasmi. Ilyet még nem láttam átereszni, hogy vascsővel. És azért tartják ezt így karban ennyire legalább, hogy itt ehhez hozzáférjenek. Hát és ott tovább megy a sín. Hát ott az út mellett megy végig. Na hát itt van a pálya valahol. Alatta. Igen, az egy fügykarú. Hát itt meg előttünk egy gigantikus tankcsapda. És hát a sínek itt vannak. Valahol itt a növényzet alatt. Csak nem látszanak. Kék jelzés, meg továbbra is erre. Hát valahol Keselyűs előtt vagyunk. És akkor továbbra is. Na. És itt még kilátszanak a sinek. És ott előttünk meg vágányon, az meg szerintem egy ütközőbak egy vörös tárcsával. Ja, vagy csak egy vadászlest építettek rá a pályára. Vadászles. Vannak a maradványa. Itt a pálya mellett. Ez vadászles. Ja igen, meg a sinek mellett van. A sinek meg elfordulnak arra. Igen. De ahogy nézem, nekünk is arra kell menni. Mert arra a fán látok kék túrajelet. Hát akkor az lesz, majd megyünk egy kicsit tovább, és ott lesz a jelzés. Na hát itt már teljesen benőtte a dzsindzsa. Errefele kevésbé, de azért itt is van gaz. Az igen, van ám dzsindzsa rendesen. Keselyűs fele, itt a pálya eltűnik a gazba. Itt az átjáró, és itt van az állomás. Itt volt a peron. Keselyű. Ez biztos. Keselyűs állomás. Ez biztos, hogy a peron itt volt. És ott van egy váltó is amarra. Igen, ott ketté ágazik. Egy Igen. jobbra, egy balra. Ott van a kitérő távolabb. Na akkor
Elvileg ez a felvételi épület. Csak nincs nyitva, ahogy látom. Hát, üzemelt. Volt ez egyáltalán nyitva valaha? Megnézzük, de ez volt a vasútállomás épülete, csak most nem üzemel. Keselyűs. És a tábla szerint nyitva van. Kint van a tábla, hogy nyitva. Keselyűstől a Gemenci deltáig. Hát itt vagyunk. Innen egész jónak tűnik. És ott van az váltó vége. Itt a másik. Hát igen, itt egy kétvágányos végállomás volt. Sokáig. Amikor még ide eljártak a vonatok. Hát viszont valami oka csak lehetett annak, hogy a külön vonat nem tudott ide jönni. Úgyhogy még lehet, hogy lesz ennél durvább is. Itt a 2-es váltó. Ráadásul tényleg. El van törve a kötőrúd. Ja, hát igen, az ellenőrizetlen váltó, vagyis hát ugye, ahogy szokták hívni, a nyilas tábla. Dani, önkéntes PFT. Hát ezt átlépjük. Itt már 1000 éve nem járt vonat. És ott a 232-es szelvény. És úgy emlékszem, hogy valahol a 200-asnál volt azért a Gemenc-Dunapart. És addig nem is kell elmenni, csak a deltáig. Na, itt még egész jó a helyzet. A tanösvény kapott testvérelemet is. Modern átjár, ugye kisvasúti betonaljakból lépcső. Némelyik nagyvasúti átjáró nem ilyen. Főleg ott ezért, ott Nógrádnál, ott ahol keresztezi a Kék Túra útvonal a nagyvasutat, hát ott nincs ilyen átjáró. Na hát erről jöttünk, itt ez a hatalmas nagy gaz, itt keresztezi a gáton lévő utat. Érdekes ez a rész, mert itt minthogyha bízbed lett volna, tehát itt lehet, hogy volt egy fénysorompó, amit mondjuk az állomásról kapcsolgattak. Bár nem tudok róla, hogy biztosított átjáró volt, de elképzelhető. És itt megy tovább. Még úgy tűnik, hogy ez is jól járható. Egy fügykaró megbújik ott a gazba. És itt haladunk tovább. Egy kis csalán itt, egy kis csalán ott. Még egy földutas átjáró, amit használnak. Vagy... Tehát ez egy erdei út lehet. Ott meg van egy kidőlt falvágányon, azt ide látom. Hát haladunk tovább. Mennyi? 222? 223-as szelvény. És egy erdei szakasz. Na, itt egész jó a helyzet. Még itt a legtisztább a pálya. És simán követhető. Na, hát itt vagyunk az egyik ívben. Már közeledünk a Dunaparthoz, és hát ilyen akadályok, mint itt ilyen kidőlt fák, azért van egy pár. Tehát itt azért kéne gépi szerszám, hogy pálya járható legyen. Bár mondjuk fejlehúzva az éven a PVG-vel itt elférnénk. Minden gond nélkül. Csak a fejeket kéne lehúzni. És itt van a 220-as szelvény, de 1,5 kilométert jöttünk Keselyüstől. És ott előttünk van egy fügykaró. Megismét egy sinekre rádölt fa. Tehát itt azért még nem annyira vészes a helyzet, mint amilyennek hittem. Tehát itt azért nem teljesen reménytelen, tehát itt akadással lehetne itt még vasutat csinálni. Nem teljesen elveszett. Mert maga a pálya az még viszonylag egyben van, és sincsavarok is megvannak, tartanak is, ahogy eddig néztem.
Ugye ezek a kicsi sinek, ezek a C50-esnek elég. Betonaljak vannak főleg, tehát nagyon a pályához nem kéne hozzányúlni. Csak hát az ilyen akadályokat, mint ez itt, ezeket kéne eltávolítani. És akkor, ahogy látjátok a pályát, az utat igazítja. Hát most ott elment egy traktor az átjáróba. De hát itt meglátjátok, hogy patika azért a pálya szinte. Meg hát itt van mellette ez a földes út, és simán lehet mellette menni. Azt nézi, ott előttünk. Az nem egy Bambi. De ez egy Bambi. Na, az egy Bambi. Szia Bambi. És itt egy átjáró, és errefele megy tovább a kisvasút. Lenne még 1 kilométer Gemencig, csak most már szűkös az idő, úgyhogy itt most levágunk egy kanyart, hogy biztosan elérjük a buszt. Eléggé szűkre van szabva most már az időkeretünk. Úgyhogy itt egy körülbelül 800 méter kimarad. Szexárd, Erdészház, Hausbahnhof. És körülbelül 10 perc múlva fog jönni egy busz. Azzal tudunk visszamenni Szexárdba, mert kicsit hosszú lett ez a túra, úgyhogy most már itt megvárjuk a buszt és bemegyünk vele Bajára. Hát először Szexárdra, aztán majd utána vonattal Bajára, kicsit egyszerűsítünk. Itt fejezzük be. Szexárd, Keselyűs, elvileg perceken belül itt a busz. Úgyhogy elég hosszú és kimerítő volt, még dögmeleg is volt. Meg még ezért árnyék nélkül kilométereket kellett egy erdei úton is sétálni, úgyhogy ez elég kimerítő volt, úgyhogy most már tényleg azt, hogy jöjjön végre a busz, menjünk be Szexárdra, aztán utána vonattal Bajára. Támogatási lehetőségek ott vannak a leírásban, köszönöm, hogy ezt is megnéztétek, sziasztok!